Valószínűleg már mindenki túl van a második, harmadik, negyedik kimerítő ünnepi étkezésen. A karácsonyfa is már biztosan mindenkinél feldíszítve áldogál, úgyhogy úgy döntöttem, hogy én is megépítem ezt a kis Lego karácsonyfát, és bemutatom nektek az ünnepek alkalmából. De még mielőtt belevágnánk, írjátok már meg kommentben, hogy mit hozott nektek a Jézuska. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Dőljetek hátra, ejtőzzetek egy picit. Tartsatok velem! Ezúttal egy álló dobozos készletet kapunk. Hát a karácsonyfa az így egy hosszanti álló dobozon mutat legjobban, nem fektetve, ezt nem kell túragozni. A front oldalon megkapjuk egyszer a kész feldíszített karácsonyfánkat. Látszik, hogy egy családi házban van bent, ugyanis egy ablak van a háttérben. Kapunk egy zöld sávot a bal oldalon, Lego márkajelzéssel, 12 év felett ajánlott, és 40573-as a termékkódja. Az egyik oldalán van egy kép egy kisebb karácsonyfáról, ugyanis, ahogy a hátulján látjátok, ez egy 2-1-ben készlet, tehát el lehet dönteni, hogy egy nagy fát építünk össze, vagy 2 kisebbet, egy közepes és egy egészen kicsi méretűt. Én úgy döntöttem, hogy a nagy fát fogom megépíteni, a kicsit azt majd megcsináljátok ti. A dobozon semmi más extra nincs, egyébként ez a zöldes, fehéres, világos színárnyalat, ez tök jót tesz neki, kicsit olyan ünnepi hangulatot kölcsönöz a dizájnnak. Nézzük, hogy mi van a dobozban. 9 kisebb-nagyobb zacskó a karácsonyfa részeivel, valamint díszekkel. Nem is 9, 10, csak itt bújt el. Egy tengelyelem külön, és 2 összerakási útmutató, az egyik a nagy fához, a másik pedig a 2 kisebb fához. De erre nekem úgy látszik, nem lesz szükségem. Ezt az útmutatót megnézzük meg kicsit közelebbről, a megszokott minőség elején a karácsonyfával, és ebben valószínűleg semmi extra nem lesz, bizony nem, öntsük ki az zacskót, és úgy szuvárjunk bele az összerakásba, ami, kérlek szépen, a 77. oldalig tart. 160. lépéssel fogjuk majd befejezni a karácsonyfát. Én bele is kezdek az összeépítésébe, ugyanúgy fogok hozni egy-két fázist, bár egy karácsonyfánál most fázisokról beszélni, épül majd szépen egymás tetejére, de azért szerintem megnézzünk majd egy-két fázist, és utána pedig a kész karácsonyfát együtt. Ne menjetek sehová, addig még rákcsáljatok el valami süteményt. Habár még csak kemény 11 lépésen vagyok túl, meg akartam mutatni a talapozatot, mert valószínűleg utána egy részét ki fogja takarni a fa. Nagyon tetszik nekem. Tök díszes, de éppen annyira, hogy ne legyen kicses. Az, hogy a zöld, sötét-zöld elemek pedig itt felváltva helyezkednek el a mintázatban, az még külön tetszik nekem. Az alja is egész stabil, láthatjátok, konkrétan ennyi elem fogatja össze, de tök jól tartja. Egyébként én nem gondoltam volna, hogy ekkora lesz, láthatjátok, hogy nagyobb, mint a tenyerem, és durván akkor olyan 30-35 cm magasságra tippelem a fát. Utána néztem, mert ezeknek a készleteknek a dobozáról előszeretettel lemarad darabszám, ez egy 782 darabos készlet lesz, tehát kicsivel több, mint dupla akkora, mint a téli mannók. És ennek nem volt számozva az zacskója, egyik se, szóval ki kellett öntenem az összeset. Érdekes. Na de, jöhet a fa. A 68. lépésnél járok, de gondoltam, hogy most megmutatom, hogy hogyan is áll a fa, ugyanis már el kellett készíteni, azt mondja 1, 2, 3, 4 szintet belőle, és most kellett egy tengelyt felülről bedugni az aljáig, ami még egy picit merevíti, bár egész stabilan áll azért úgy is. A különféle szinteket, azokat különböző dekorációkkal kell ellátni. Vannak itt gömbök, csillagok, gyertyák, szívecskék, ezek azért feldobják a fát, mert annyira egyébként nem izgalmas az építése. Egy icipicikét változnak a szintek, ugye kisebb lesz, ahogy haladunk egyre feljebb, de a mechanika az mindegyiknél szinte ugyanaz. Meg jó sok zöld elem van benne, úgyhogy ezek a színes díszítő elemek csak feldobják az egészet. Elkészült a karácsonyfa. Hogy őszinte legyek, nekem ez a készlet, ez jobban tetszik, mint a műfenyők úgy összességében. Ezzel most nem a műfenyős családokat akartam megbántani, nyugi, csak én valamiért a vágott fenyőhöz ragaszkodom, lehet, hogy a kislányom miatt, meg az illata miatt. Tudom, lehet sprézni,
mindegy. Rengeteg mindent egyébként nem lehet beszélni erről a készletről, de azért nézzük meg közelebbről. A nagyobb fát építettem meg, ahogy nektek is ígértem. A fa egyébként durván 30 cm magas, és 4 különféle részből áll szigorúan véve. Van a talapzat, amit már megmutattam, van az alsó szekció, arra szintén kitértem, van egy középső rész, ahonnan kezdve forgatható a teteje, és ugye van a felső rész, ezt külön kellett rápattintani a csillaggal együtt. Az egyedüli játszható, mozgatható funkció lényegében a fán az a forgatható felső rész, több mindent nem pakoltak bele, de igazából még ez sem lenne egy kötelező elem, ez csak egy plusz extra. Kicsit fussunk azért még végig rajta. Itt vannak a már korábban megtekintett díszek. Nem sok típusú dísz használnak, de az szerintem pont megfelelő. Ugye gyertyák, virágok, gömbök, szívecskék. Fehér már találunk fehér virágokat, meg fehér gömböket is, valamint ezek a sárga csillagok. És a fa felső részén, ezen a forgatható részén jelenik meg, ahogy mondtam, a fehér gömb, de egyébként a már lentebb is bemutatott díszeket találjuk, és a tetejére pedig csúcsdíszként ezt a sárga csillagot kellett felpattintani. Ez a készlet egyébként még akár egy ünnepi asztalon is jól mutathat, tényleg annyira jól megcsinálták. Egyébként 2022. októberében jelent meg, és láthatjátok, hogy messze nem kellett mind a 784 elemet felhasználni hozzá. Valószínűleg, hogyha 2 kisebb fát építi meg az ember, akkor ott már eltűnnek ezek a darabok is, de az egy fához csak ennyit kellett felhasználni, azért itt kimaradt legalább vagy 50-60 elem. A készletet a Blogbirodalom weboldalán olyan 18 000 forint körül meg lehet vásárolni, a linket megtaláljátok a videó leírásában hozzá, a RAK1 kuponkódot használva pedig ingyenes lesz a szállítás a rendelések esetén. Ha tetszett ez a kis videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot. Még idén valószínűleg lesz egy bemutató, és az azt követő már átcsúszik 2025-re, úgyhogy én köszönöm előre is, hogy velem tartottatok, meg még remélem, hogy abban a videóban is velem fogtok. Én szeretnék kellemes ünnepeket, békés, boldog karácsonyt kívánni nektek, a családotoknak, és köszönöm szépen az egész éves támogatásotokat. Mindenki vigyázzon magára, meg a gyomrára, azért nem kell zabálni magatokat, mert ilyenkor aztán jön a betegség. További szép napot nektek, és meghitt ünnepeket. Sziasztok!